Elmondanád nekem, hogy mit tapasztaltál éjszaka, amikor kint voltatok itt a csillagos eget néztétek a Pilisben, itt Pilis-Szántónál? Igen, igazából benn voltunk egy kis előzmény, hogy legyen hozzá. Be voltunk a kápolnába, itt meditáltunk, aztán követünk, hogy mondom, nézzük a csillagokat, és akkor letelepettünk, itt szemben van egy pad. Én úgy szó szerint így felfeküdtem a padra, a Zsuzsi odaült mögém, és akkor néztük az eget. És az ugye szembetűnő volt, hogy a nagy göncöl szekér nem szokott látszani, tehát így nem látszott, mert sokszor járok ki, és nem tapasztaltam ilyet, hogy így megjelenjen, de most annyira tisztán, hogy gyakorlatilag az egész égboltot azt töltötte be, úgymond. És akkor csak azt láttuk mind a ketten, hogy a nagy göncöl szekérnek a szekér része hátsó csillagánál megjelent egy fény, tehát igazából olyan volt, mint ahogy mondtam, hogy mintha egy lámpát kapcsoltak volna fel, ami egy kicsit hosszabb ideig világít, aztán lekapcsolták. És utána eltelt néhány másodperc, és akkor azt láttuk, hogy az égbolton megjelent egy csillag, és akkor úgy távozott, de az volt az érdekes az egészben, hogy nem volt neki csóvája, mint ahogy általában úgy szokott a csillaghulláskor lenni, hanem csak az a csillag ment végig, aztán eltűnt. Tehát így, ha a Földről úgy lemértük a távolságot, olyan 6-8 méter, és ami vezet fel a kápolnához csillagösvény, abba az irányba távozott. És utána jött mindjárt az a jelenség, hogy éreztem, hogy esik az eső. De csak te? Ezt csak én éreztem, ez volt az érdekes, csak én éreztem, és de mondtam is a Zsuzsinak, mondom, ez azért furcsa, mert tiszta csillagos égbolt van, tehát igazából esőnek nem kéne, hogy essen, tehát fizikálisan. A másik meg az, hogy ültünk ott a padon, és mindenütt szélcsend volt, csak ott körülöttünk fújt a szél. De nagyon erős. Tehát olyan erő, amikor angyali jelenés szokott lenni, én ezt így már szoktam tapasztalni. És akkor egy idő után az jutott eszembe, hogy valahogy úgy éreztem, hogy valaminek történnie kell, mert olyan nagyon nagy csend lett hirtelen. Tehát éreztem azt az energiákból azt, hogy olyan túl nagy csend van. Tehát ez ilyen szokatlan, olyan, mint a vihar előtti csend, úgymond. És akkor ennyi igazából. Köszönöm szépen, hogy elmondtátok. Biztos nagy élmény lehetett, úgyhogy azóta is. Isten ajándéka egy ilyen lehetőség. Köszönöm szépen, Isten áldjon meg benneteket.